Újra fogadnak gyerekeket az iskolák. A Miskolci Tankerület intézményeiben kedden több mint 600 gyerek töltötte a napot. A digitális oktatás marad, vagyis nem kötelező iskolába járni, de sok szülő már nem tudja megoldani a gyerekek elhelyezését. A tanév rendjében nincs változás, az oktatás június 15-éig, hétfőig tart. Két hónappal ezelőtt került ki ez a papír az iskolák ajtajára. Kettől viszont újra minden intézmény nyitva van. Reggeltől érkeztek is azok a gyerekek, akiket behívtak felzárkóztatás miatt, vagy szüleik már nem tudják megoldani az elhelyezésüket. A kisfiam örül neki, hogy újra jöhet, mert hiányzott neki az iskola, nagyon meg a társak, az egyik osztálytársával is itt nagyon jól érzi magát most újra. De egyébként ezt a kényszerszünetet sikerült úgy megoldani, hogy egy másik osztálytársával, akinek az anyukája otthon dolgozik, együtt voltak délelőttönként. A 10 órai újra becsomagolva várja a gyerekeket, és visszatért a búcsú puszi is anyától. A gyerekek két hónap után újra találkozhattak barátaikkal. A home office sokaknál véget ért, így a gyerekek napközbeni elhelyezése is problémássá vált. A járvány miatti távolságtartásokán az ülésrend még most sem a megszokott. A digitális oktatás továbbra is tart, nem tért vissza minden gyerek az iskolába. Aki igen, annak egyéni és csoportos konzultációkat tartanak, és természetesen az online órák is nézhetők az intézményben. Igazából egy kötetlenebb foglalkozás, mint a tanóra, de nyilvánvalóan a célja az, hogy segítse a diákok felzárkóztatását. A gyerekek fogadására minden iskola felkészült, a nyitás probléma nélkül ment. Az intézményekben azok az oktatók foglalkoznak a diákokkal, akik nem tartanak éppen online órát. Fölmértük előzetesen a szülői igényeket, több mint 600 tanulóra számítottunk, ez be is igazolódott, 660 tanulónk van most a tankerület különböző iskoláiban. Természetesen megszerveztük a fertőtlenítést, a takarítást az intézményekben, illetőleg a Miskolci önkormányzattal szorosan együttműködtünk a közétkeztetés megszervezésében. A tankerület igazgatója hozzátette, hogy a tanév rendjében nincs változás. Az iskola június 15-én, hétfőig tart.